Szép jó estét kívánok mindenkinek! Ma este Chopint kértem meg, hogy zongorázzod nekünk, miközben mi kísérletezni fogunk. Ma megkísérlek egy olyan rendszert összeállítani, ahol ezt a 13 wattos, 220 voltos LED-es izzót fogjuk begyújtani, de úgy, hogy semmiféle közvetlen kapcsolatban nem lesz, sem a földeléssel, sem pedig az impulzusgenerátorral. Ezt a kísérletet felkészülés gyanánt már kétszer is elvégeztem. Mind a két alkalommal kicsit máshogy viselkedett a rendszer, más értékeket lehetett látni a tápegységen. Hát majd meglátjuk, hogy most így élőben mi sül ki belőle. Két nagy bifiláris tekercset fogok használni a kísérlethez. Ezt a két vízesedényt, de ezek jobbára csak díszként és nehezékként tesznek jelen a kísérletben. Itt láthattok két nagy alufóliával bevont papírkorongot. Ezekről fogjuk az energiát levenni. Természetesen az izzó, még két kis alufólia darab, és az elmaradhatatlan impulzusgenerátor. A generátor ismét a szokásos bekötésben látható. Most ismét a TIP 3055-ös tranzisztorral kötöttem be. Egy felritmagot is elhelyeztem benne. Hát akkor kezdjük is el a rendszer összeállítását. Ennek a nagy bifiláris tekercsnek 4 kimenete van. 2 ugye itt középen látható, a másik 2 itt a két szélén. Azt a tekercset most így megfordítom, és az egyik bemenetét, mondjuk ezt, rákötöm ide az impulzusgenerátorra. Ezt a kis darab alufóliát elhelyezem itt a tekercsen, és az egyik papírkorongot, aminek a másik fele be van vonva alufóliával, ezt ide ráhelyezem a tekercsre. Erre a kilógó kis alufólia darabra fogjuk rákötni az izzó egyik kimenetét. Itt van egy másik bifiláris tekercs, ez is éppen olyan, mint az előző. 2 kimenete van középen, 2 pedig a két szélén. Ezt is megfordítom. Így. Itt a kimeneteket egy kicsit arrébb hajlítom, hogy véletlenül se érjenek össze. És most ezen a tekercsen is elhelyezek egy alufólia darabot, és egy másik papírkorongot, ami szintén be van vonva alufóliával az alsó felén. Ezt a két vizesedénykét itt el fogom helyezni nehezékként, hogy jobban hozzásimuljon a tekercs hátsó műanyag borításához az alufóliával bevont korong. Ezt a másikat pedig erre a tekercsre helyezem el, ugyanabból a célból, és ha szerencsénk van, még egy kis külön díszkivilágítást is fog prezentálni nekünk. Végül pedig itt láthatjátok a lámpát, és ennek a két kimenetét fogom csatlakoztatni ezekhez az alufólia darabkákhoz. Ide az egyiket, a másikat pedig ide. Tehát most felépítettünk egy olyan rendszert, amelyik közvetlen kapcsolatban semmivel sincs.
ami energiát szolgáltatna számára. Tehát a működéséhez szükséges energiát onnan fogja megkapni, hogy a két alufóliával bevont korong összegyűjti a tekercs által kibocsájtott energiát. Most bekapcsolom a tápegységet. Nem egészen 9,5 voltot és 350 mA láthatunk. Hát ez 3 wattnál valamivel több. A 3,5 wattot nem éri el. És az izzónk, ha nem is erősen, már is világítani kezdett. És mivel most egy teljesen nyitott rendszert hoztunk létre, a környezetből jövő hatások igen nagy befolyással lehetnek a rendszerre. Például, hogyha megfogom az izzót, jelentősen több energiát kap, elengedem, elalszik egy pillanatra, majd ismét felfénylik. Most a tápegységet mutatom, és ugyanígy megfogom majd az izzót. Nézzük, milyen változást fog mutatni a tápegység. Megfogtam, a feszültségünk először csökkent, majd növekedni kezdett. Ismét megfogom, most növekszik a feszültség. Na, próbáljuk meg még egyszer. Megfogom az izzót, most csökkent a feszültség. Hát próbáljuk meg még egyszer, ismét megfogom. Ezúttal ismét csökkent a feszültség. Amikor a lábam, mint a videón láthatjátok, itt volt az izzó közelében, és megfogtam az izzót, akkor a feszültség növekedett a tápegységen, amikor azonban nem volt ott a lábam, és úgy fogtam meg az izzót, akkor csökkent. Ebből láthatjátok, hogy milyen hihetetlen hatással van ezek az energetikai rendszerekre szinte minden. A környezetben való legkisebb változás is befolyásolja a rendszer működését. Most pusztán annyit tettem, hogy a két nagy lapos csigatekercset közelebb toltam egymáshoz. Az izzó szinte el is aludt, de hogyha hozzáérek, akkor ismét több energiát kap. Most vissza fogom húzni a nagy tekercset, oda, ahol az imént volt. És az izzó megint többlet energiát kap. Tehát ilyen hihetetlen mértékben számít az is, hogy a térben hogyan rendezzük el a rendszer elemeit. Most megpróbálom úgy venni a kamerával, hogy látszódjon az izzó, a tápegység, és itt a jobb alsó sarokban a második tekercs egyik kimenete is. Ehhez a kimenethez most hozzá fogom érinteni a földelésnek a csipeszét. Az izzó hihetetlenül nagy energialökést kapott, sokkal jobban világít, azonban a tápegységen nem tapasztalható különösebb változás. Ebből azt hiszem elég jól látszik, hogy mennyi energiát kap ez a nyitott rendszer a környezetéből. Most ismét arrébb tologattam egy kicsit a rendszer elemeit, hogy föl tudjam úgy venni, hogy minden látszódjon rajta. Most a földelést itt érintem hozzá,
az izzó kimeneténél. Most némi növekedés tapasztalható a tápegységen, a feszültségben, de igen minimális, viszont az izzó fényereje az nagyon-nagyon jelentősen növekszik. Mutatom még egyszer. Ezért okoz igen nagy nehézséget az ilyen nyitott rendszerekkel való munka. Egy kicsit arrébb állok, egy kicsit arrébb tolok valamit, és már is minden megváltozik. Érdemes még azt is megnézni, hogy milyen jelentős térben van jelen a vezeték nélküli energia. Itt hozzáérek a vezetékhez, a kis piros ledek is sokkal erősebben kezdenek világítani. És a vezeték nélküli hatás, hogy a kezemben tartott leden is egy jó 50-60 cm magasságig érzékelhető. Hát, ha már ide készítettem ezt a vizes edényt, nézzük meg ebben is. Meg itt fölötte is. Egész magasan is. Még 50 centi magasságban is ég a kezemben marad. Még egy dolgot szeretnék mutatni. Ide a vízbe most az ujjamat fogom belenyomni, és figyeljétek közbe az izzót, hogy így is mennyivel több energiát kap. Pedig így a vízen, a papíron, az alufólián keresztül van csak kapcsolatban egymással a két elem. Ezzel a mai kísérlettel azt próbáltam érzékeltetni, hogy milyen hihetetlen módon képes ez a rendszer viselkedni, és hogy az ilyen rendszerekkel kísérletezők milyen nehézségekkel szembesülnek. El is búcsúzom tőletek, a Radiant Energy legyen veletek.